Szüleim révén 35 éve vagyok a faiparban, ez a cég viszont csak másfél éves. Másfél éve láttuk meg a potenciált abba, hogy egy bútorstúdiót nyissunk, és kész bútorokat is kivitelezzünk a megrendelőink részére, mert korábban ez nem volt a cég profilban. Ekkor álltunk össze Ákossal amúgy már évek óta dolgoztunk együtt. Amikor hozzánk úgy jött be valaki a szüleim cégébe, hogy bútort szeretne, akkor azt kiközvetítettük a nálunk vásároló asztalosoknak. Így ismerkedtünk meg Ákossal, és így jött az ötlet, hogy nyissunk egy bútorstúdiót. Mi a bútorstúdióban prémium kategóriát szeretnénk képviselni, és nem csak szeretnénk, hanem képviselünk is. Ez a bemutató bútorokban és a már kivitelezett munkáinkban is visszatükröződik. Az elkészült munkáink visszajelzései nagyon pozitívak, mindenkinek tetszett a minőség, amit képviselünk, és az ötletek, amiket hozzáadunk az egyes bútorokhoz, hogy ne az a megszokott legyen, hanem mindegyikben legyen valami extra. Ezért mi a lakossági ügyfelek mellett lakberendezőket is keresünk, hogy együtt tudjunk ötletelni, együtt tudjuk kitalálni azt a kis extrát, amitől a vevő majd azt a bútort szeretné megvenni. Nyilván a lakosságot sem hanyagoljuk el, az ő kezüket egy kicsit jobban megfogva a nulláról együtt tervezzük meg a bútort. Minden bútorokkal foglalkozó cégnek nekünk is a konyhák az erősségeink. Konyhából gyártunk a legtöbbet, de nem csak konyhákat szeretnénk gyártani, előszoba, fürdőszoba, hálószoba, gardrób, bármi, amire igény van, mi azt vállaljuk, és szeretnénk is gyártani, illetve ami leginkább a szívünk csücske, a komplett kivitelezés. Amikor egy házba, egy lakásba minden kompletten tőlünk származik. Ezeket a munkákat szeretnénk leginkább megfogni. Ha ellátogat stúdiónkban, akkor egy családi, nyugalmas környezet fogad, már csak azért is, mert az épület családi háznak készült, csak a cég olyan gyorsan fejlődött, hogy úgy döntöttek szüleim, nem fejezik be. Az épület pár évig üresen állt, majd édesapámnak jött ez az ötlete, hogy legyen belőle bútorstúdió, és ezt valósítottuk meg együtt.